Most olyan könnyű minden, szinte csak a semmit ad. A kutyákat elengedtem, és a forgószél elvitte a vihar. Sziasztok! Halászlé, de másképp. Csoki, de kézműves. Erős, füstös hangulatú rockkocsma. Délvidéki magyar szótár. Megnézzük most Zentát, és bemutatjuk nektek is, hogy miért érdemes eljönni ide a jelenkorunkban, mert ugye Zenta több dologról is híres, zentai csata, zenta cirkáló. Na de, hogy most mi van itt, hol tudjátok eltölteni a napjaitokat, azt látni fogjátok. Egyébként én már voltam párszor Erkibalit délvidéken, de ami a legjobban tetszett, az a helyi ízek. Mind az étteremben és a boltokban is. Igaz, Szerbiában még mindig őrzik azt, hogy akár chipsek, akár csokik, bármi ilyesmi, nem csak a külföldit veszik meg, nagyon sok helyi íz és termék van, és ebből láttok is most egy kis összeállítást. Az előző videóban már ugye beszéltünk az eurókrémről, vagyis a szerb nutelláról, na meg a koktárról, vagyis a szerb kóláról. Na de van még itt narancsos, meg banános csokis kávé. Úristen, de finom saját készítésű pástétomok, de mérdek harapni való. A sok helyen lekoppintott jaffa, na meg a helyi specialitás, vagyis az ajvár, amit mindenkinek ki kell próbálni. És az a borzasztó sok ropi. Itt rendesebben lehet vásárolni. Na, a termékekkel meg vagyunk, most már tényleg nézzük a várost. Most olyan könnyű minden, szinte csak a semmit ad. A kutyákat elengedtem, és a forgószél elvitte a vihar. Haladtunk a tenger, szemben a napszuhan. Nyeljük a csíkokat, és a világ pajkos szellőként suhan. 2006. szeptember 11-én adták át Zentán a hátunk mögött látható révész szobrot. És olyan jeles alkalomból, hogy ekkor ünnepelte Zenta az 500. évfordulóját annak, hogy szabad királyi város lett. Azért az nem semmi. 500 év. Tékozom angyal a magasban, köpfent nincs, baj nincs haragban, senkivel. Zenta már ősidők óta lakott hely, már 1216-ban is említi egy okmány Zintarev néven, ekkor már lakott település és még temploma is van. Amúgy a Zintarev szó kikötőt, illetve átkelőt jelent, többek szerint innen is ered a város neve, és ezt az is alátámasztja, hogy a Tisza folyó partja mellett helyezkedik el a település, és így átkelést biztosít a bánáti oldalra. Vállamra ördögül, vállam elpöckölöm, az élet jobb híján, egyedül, autó egy szerpentinen. Meg ki tudja merre tart, kócos kis romantika, tejfogával a szívembe ma. Miután jól kijárkáltuk magunkat, a Papuliba megyünk ebédelni, és itt már fogad is minket az első helyi kulináris érdekesség. Ha Zentán jártuk, akkor konkrétan kihagyhatatlan a papulis halászlé, amit úgy esznek, hogy túrós csuszával, ami inkább egy ilyen tejflős sajtos tésztához hasonlít inkább, na arra szedik rá magát a halászlét, adnak még partedlit is, mert itt tényleg ez az édes paprika, ez egyszer fogja be a ruhádat, és soha többen nem engedi azt el. Szóval, próbáljátok ki, nézzétek meg. És aki nem szerette, azt szerintem ezután is meg fogja szeretni. Én például a mai napig itthon is így eszem, és így készítem, és akinek megmutattam így úgymond sajtos tésztával, az a mai napig így eszi a halászlét. Nézzük! Láss a zerb csodát! Láss a zerb csodát! Az amúgy nagyon hangulatos főteret egyszerűen uralja a gyönyörű szép városháza. Közel 50 méter magas a tornya, és nagy része szecessziós stílusban épült. Zenta sok mindenről híres, említhetném a Zenta cirkálót, ami 1914. augusztus 8-án leadta a tengeri háború első lövését, és bár gyorsan el is süllyesztették, de beírta magát a történelemkönyvekbe. Említhetném Búrány Béla orvost, epidemiológust, néprajzkutatót, vagy épp Nikolics Nemányát, magyar válogatott labdarúgót, de talán a városról először mindenkinek a zentai csata jut eszébe. Két orba szúgják a fákon a kapocán, hogy láts csodát, láss az er csodát. Láss az er csodát! Láss az er csodát! 1697-ben itt Zentán
világtörténelmi győzelmet aratott a magyar hadsereg Savoyai Jenő vezetésével, ugyanis jócskán megvertük a törököket, ennek hála pedig szinte teljes Magyarország felszabadult az oszmán térhódítással szemben. És azt olvastuk több helyen is, hogy Zenta városa turisztikailag próbálja csatára felhúzni a várost. Így igaz, és hogyha ennyi kritikát azért én mondhatok a magam nevében, sokkal több minden kellene akkor, hogyha erre akarják felhúzni a turisztikát itt Zentán, mert tényleg világtörténelmi jelentőségű csatát nyertek meg, tehát ebből bőven el lehetne élni, több minden kell ebből. Zenta a délvidéki magyarság egyik legfontosabb kulturális központja, és a városban a magyar lakosság nagy többségben is jelen van. Körülbelül az itt élők 70-80%-át alkotják, bár sajnos az utóbbi idő költözései miatt a város népessége is csappan, nem is keveset. Viszont itt is még erősen él a piacos kultúra, úgyhogy ha tehetitek, látogassatok oda is ki, bár ha korábban jöttök, többen vannak. És a világ pajkos szellőként suhantékozó angyal a magasban, köffent nincs baj, nincs haragban senkivel. Édurba szúgják a fákon a kapócát, hogy láss csodát, láss ezer csodát, láss ezer csodát. Na most, amit a hátam mögött láttok, az egy egyszerű épületnek tűnik, viszont az a helyzet, hogyha idejöttök Zentára, és nem a nyári időszakban, ugyanis akkor nem működik, tél, tavasz, ősz, igen, meg ha nincs egy Covid világjárvány, akkor mindenféleképp ajánlom, hogy látogassatok el a Bali diszkó részébe is. Az egyik leghíresebb itteni diszkó, én rengeteget itt buliztam, és csak annyit mondok, ha eljöttök, itt bulisztok, akkor ne vörös boros kólát és VB-ket rendeljetek, hanem bambuszt, mert ugyanaz, csak itt úgy hívják. Éhes pupillákkal vállamra ördögül, vállam elpöckölöm az élet jobb héján. Egyedül autó egy szerpentinen, meg ki tudja merre tart. Kócos kis romantika tejfogával a szívembe martékozó angyal a magasban, böffen nincs baj, nincs haragban senkivel. Két durva szúgják a fákon a kapucán. Délvidéken ugye több nemzetiség is együtt él, tehát óhatatlan, hogy átvettünk egymástól kifejezéseket, elnevezéseket, szavakat, meg ugye régről is megmaradtak még ilyen régi magyar elnevezések, szóval én összeírtam, kivettem egy összeállításból egy délvidéki magyar szótárszerűséget, lenne a linkben megtaláljátok a teljeset, és most én mondom a szót, Nóri mondja, hogy szerintem mit jelenthet, és mondom, hogy ténylegesen mit jelent. Ambulant. Kórház. Így igaz. Állj ide. Add ide. Ez egy felszólítás, hogy, vagy biztatás, hogy na, állj ide, na, csináld már. Battery. Battery, elem. Elem, a battery. Volt, bazén. Medence, strand, ezt már tudja Nóri, ott már voltunk, így igaz. Borovnica. Fasz. Áfonya. Cajgli. Bicikli. Így igaz, kerékpár. Farmerka. Farmer. Az, drág. Farmer, és ilyen kicsinyítő képzővel használják így. Frajer. Frajer levegő? Nem, az olyan menő, olyan frajeros. Gajba. Gerebje. Na itt az urak ezt tudják, italos rekesz, tehát egy, veszek egy gajba sört, tehát egy rekesz sört. Á, jebote! Basz. Ez a, hát bazd meg, á, jebote. Kaciga. Kaciga, kacag. A kaciga az a bukós isak, amit a motorosok viselnek. Kesza. Keszadíja, nem tudom, basz. A kesza az a zacskó. Patika. Patika, gyógyszertár? Így igaz, már tudja Nóri, de képzeljétek el, amikor Magyarországon voltam, és mondtam ott egy-két osztálytársamnak, hogy pont most vettünk két patikát. És kérdezték, hogy már, hogy vettünk két patikát? Mondom, igen, vettünk két patikát. Hát de mondom, van otthon még nagyon sok patikám. És azt mondja, úristen, ti ilyen gazdagok vagytok, ilyen gyógyszeripari vállalkozás. Mondom, milyen gyógyszeripar? És mondták, hogy hát mert, hogy Magyarországon a patikát a gyógyszertárra használják. Itt meg ez a patika. Na de, haladjunk tovább. Maica. Basz. Az a póló. Mici.
Mici, sapka? Így igaz, itt a baseball sapkára mondják a Micit. Örökíró. Tol. Így igaz. Prikolica. Passz. Prikolica, azaz utánfutó. Reszkíroz. Kockáztat. Pontosan. Slag. Slag, slag. Jaj, nem, ezt tudom, a tejszínhab. Így igaz. Ehhez van egy történetem, hogy kávéztunk az egyik kávézóban, és akkor mondják, hogy kérek egy slagot. És így nézek, mert ugye laktózérzékeny vagyok, és nézek slagot kávézóban. Miért kérnék slagot? És mondták, hogy ez a tejszínhab. Így igaz, úgyhogy itt, ha valami tejszínhabból akartok kérni, akkor slagot kérjetek rá. Szárma. Töltött káposzta. Ezt is azért tudja, mert már mondtam. Szelotép. Igen, szalvéta. Az a cellux ragasztó a szelotép. Szenf. Nem tudom. Az a mustár. Szenf. És legvégül szok. Sok. A szok az az üdítő. Szóval itt, ha bementek valóban, akkor szokkot kértek a üdítőt. Esetleg a kajátokra, ha mustárt akartok, szenfet mondtok, a kávéban meg mehet egy kis lag. De mondom, lent a teljes listát megtaláljátok, haladjunk is tovább. Ma is tanultam. Így igaz, Nórinak elég sok megvan már. Láss csodát, láss ezer csodát. Láss ezer csodát. És akkor jöjjön egy kis virtuális boldogsághormon, igazi csoki orgia, méghozzá a zentai Rél kézműves csoki műhely jóvoltából. Itt nem csak venni lehet isteni csokikat, de még egy kis igazi csoki múzeumot is meg tudunk tekinteni. Nem zavarom, zavarom, csak figyelem, belefeledkezem, beleutazom, nem sürgetem, nem várom, nem bántom és nem sajnálom, nem sajnáltatom magam, magam adom, megadom, megadom neki, megadom magam! Neki megadom magam, neki megadom magam, neki megadom magam. Felkavarom, felkavarodom, megálmodom, belelátom, megkövetem, megkövetelem, megszelidítem, megbánom. Meggyújtom, eloltom, megoltalmazom, elragadom, elragadtatom magam, magam adom, megadom, megadom, neki megadom magam. Neki megadom magam, neki megadom magam, neki megadom magam. Itt vagyunk a Rél csoki manufaktúrában, és az egyik tulajdonos, Lengyel István megengedte, hogy egy filmezzünk, kettő pedig, hogy beszélgessek vele egy-két percet, mert van egy-két olyan kérdés, ami engem nagyon-nagyon érdekel. Szervusz! Hello, és rögtön az első kérdésem, én nagyon-nagyon szeretem Zentát. Ez egy 16-8 ezres város. Én nem mernék soha itt egy olyan csoki manufaktúrát létrehozni, amit te a nejeddel létrehoztál. Honnan jött a bátorság? Először kezdjük az ötletnél. Végzettségemet tekintve építőmérnök vagyok, szóval nem sok közöm volt a csokoládéhoz, illetve a cukrásziparhoz. 2014-ben voltunk egy brüsszeli kiránduláson, megismerkedtünk a csokival, hogy teljesen más, hogy sokkal több van benne, mint amit az idáig gondoltunk. És rá egy fél évre fogalmazódott meg a gondolat, hogy kezdjünk el egy vállalkozást, és az legyen a kézműves csokoládé. És 2015-ben nyitottuk meg magát a céget, ezt megelőzte egy karácsonyi vásár Palicson és Zentán, úgymond egy kicsi piackutatás, hogy van-e igény Vajdaságban a minőségi prémium kategóriás kézműves csokoládéra, és egyértelmű volt a válasz, hogy igen. Szeretik az emberek, és megvan rá az igény. Hál' Istennek egyre jobban az emberek előtérbe helyezik a minőséget, a mennyiséggel szembeállítva. Igen, ugye beszéltük már Istvánnal a névjelentését, ugye a Rél. Mit is mondtál pontosan, hogy mit jelent? Igen, a Rél szó franciául azt jelenti, hogy eredeti, valódi. Azért francia, mert belga csokit használunk, és ugye ott franciául beszélnek. És a valódi jelző az általunk használt alapanyagokra, illetve az általunk készített csokoládékra utal, hogy a mi csokoládénk az igen
valóban kakaót tartalmaz, valódi gyümölcsökkel, valódi csonthéjas magvakkal, és így sorolhatnám, szóval egy igazi csokoládéról beszélhetünk. Igen, és itt Zenta belvárosában találjátok meg a boltot, ahol van alul, ahol most is vagyunk, és láttátok a felvételen egy ilyen kis csoki múzeum. Nekem ebből derült ki, hogy ti nagyon szerethetitek ezt, amit csináltok, mert ez nem lenne kötelező, hogy itt legyen ez a csoki múzeum, de nekem ebből valahogy az derült ki, hogy ti tényleg szívvel, lélekkel ebben a vállalkozásban benne vagytok. Igen, úgy érezzük, hogy akármilyen vállalkozásról beszélünk, csak is tiszta szívvel, lendülettel, energikusan lehet csinálni, csak amit szeretünk. Kék vagyunk arra, hogy mi Zentán készítjük a csokinkat, illetve hogy bizonyos szinten picit javítsunk ezen a csokoládé kultúrán, így helyben is, hogy minél közelebb hozzuk az emberekhez, és így kerekedett ki ez az egész csokoládéból, csokoládé múzeummal kiegészítve itt Zentán. Ez egy nagyon szép kerek történetnek tűnik, én kívánom, hogy ez még folytatódjon, és eddig is sok sikert értetek el, ezután meg még többet, és nagyon jó látni tényleg, hogy itt Zentán is egy szívvel, lélekkel működő vállalkozás fent tud maradni. Utolsó kérdés, hogyha már építész vagy, akkor te csináltad ezt a csoki városházát? Igen, itt látható mellettünk a zentai városháza, úgymond miniatűr másra. Ami érdekessége, hogy tömör csokoládéból, 86 kg éjcsokoládét használtunk fel hozzá. Körülbelül egy olyan egyéves folyamat volt a gondolat megszületésétől a kivitelezéséig, mire elkészült, és itt kapott helyet a Csokoládé Múzeumban természetesen. Nagyon szépen köszönöm. Nagyon szívesen. 86 kiló tömör csoki, atya úristen. Csokik után pedig lassan már megyünk is utazásunk utolsó helyszínére, amit látni kell, na meg itt vagytok átélni. Követelem, megszelidítem, megbánom, meggyújtom, eloltom, meggyújtom, eloltom, megoldalmazom. Elragadom, elragadtatom magam, magam adom, megadom, megadom, neki megadom magam. Neki megadom magam, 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 neki megadom magam. A Mujuban rengeteget jártunk annak, amikor még tini voltam, és mindig is azt szerettem, amit most a képeken is láttatok, hogy annyira néhol káoszos, szinte már katyvaszos, és mégis összeáll az egész, egy egészé. Egy olyan harmonikus, rendezett, káoszban rendezett dolog ez az egész hely, ami szerintem megismételhetetlen. Szóval, ha itt jártok, tudti, hogy be kell térni egyszer a Mojóba. Nem suttogom, elkeltálom, megkóstolom, megkínálom, keveredek, belehamarodom, belefeledkezem, már megint vele utazom. Ez az akció minden nap van. A Titanic koktél. Rájöttetek, hogy micsoda? Bizony. Vízben jég. Kiállom, komálom, imádom. Megszállom, megbabonázom, megbabonáztatom magam, magam, magam. Megadom, megadom, neki megadom magam. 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 Aki a Balkánt akarja megismerni, annak Zentától jóval lejjebb kell mennie, mert itt sokkal inkább a délvidéki magyarok életét, na meg kicsiben magát, a délvidéket lehet megismerni. Ízek, színek, emberek, Tisza, és persze a gazdag múlt, ez mind-mind rád vár, itt Zentán. Na, azt hiszem, hogy Zentával végeztünk. Hogy tetszett? Nekem tetszett Zenta egyébként, nagyon takaros kis város, a belvárosban minden megtalálható, amit kell. Nekem, ami különösen tetszett, az a Papuliban a halászlé. Aha. Mióta megismertem, hogy itt így eszik, azóta mi is úgy eszik otthon, tehát az 10-ből 10-es. Illetve én nem vagyok rocker, de engem nagyon megfogott a Mojo. Mojo, jól igen, mondom? Igen, Mojo. Tehát annyira kreatív, ahogy kimész. Meg olyan erős a hangulata. Igen, igen. Tehát bemész, igen. És azonnal el tudod dönteni, hogy ez tetszik, vagy nem. Tehát felvételen igen. Is szerintem erős lesz, na de élőbe nagyon igen. Erős. Illetve még a Tiszapartot említeném, ami akkora nyugalmat adott nekem, hogy elképesztő.
Igen, ez az egész hely valahogy a nyugalomról szól, legalábbis nekünk mindenféleképp. Persze más, amikor az ember itt él, vagy turistaként eljön. Zentát mindenféleképp ajánlani tudjuk, több napra is akár, pláne ha le akarsz nyugodni. Na, hát ez volt Zenta, reméljük, hogy tetszett, és ha minden igaz, akkor hamarosan Zenta egyik testvérvárosába látogatunk el. Hol? Hódmezővásárhelyre. Most nem mindig oda kell figyelnem. Jók legyetek, örülünk, hogyha végignéztétek a videót, és hogyha hozzászóltak, a linkekben még találtok plusz infókat a helyekről. Sziasztok! Sziasztok!